12-essel a pályán Szűcs József a piros Zsigoliban és a narancs csárgában, 69-essel Fábián Csaba. Igen? Jó, nem állítom, keretet eljöttem, mert hol szeggettem, nem tudom, nézni, tolna ezt a zeneit. Itt a cél 69-el Fábián Csaba is, és 70-essel Szűcs József is beért. Már csikorog a salak, most lehet jó időket menni. Igen, ez látszik is az időkön. 1:11:96 és 1:13:27 a két idő. Ugye emlékeztek, akkor egy ilyen igazán jó zsiguli ideje a legelején 1:15.